Sziasztok! Megnézzük, hogy mi a helyzet a lelkitársaknál, mit lehet tudni az ő jelenlegi kapcsolódásukról. Az lelkitársak az én értelmezésem szerint lehetnek barátok, szülők, gyermekek, ismerősök, munkatársak és párkapcsolat is természetesen, és az ő kapcsolódásuk valójában támogató jellegű. A támogatást azt nem mindenki egyformán értelmezi, úgyhogy ezt így javaslom figyelembe venni, hogy amikor rossz dolgokat csinál velünk egy másik személy, akkor ő bizony lehet, hogy bennünket éppen egy olyan dologra tanít, amit magunktól egyébként nem akarunk megtanulni. Például, amikor irítséget mutat az irányunkba, akkor azt szeretné a lelkitársunk tőlünk, hogy nézzük meg, hogy hol és miben vagyunk mi irigyek másokra, és valószínűleg vagyunk. Na mindegy. Szóval itt tartunk, úgyhogy a lelkitársaknak a kapcsolódását nézzük meg. Úgy az a kérdésünk tehát, hogy mi a helyzet ezekkel a lelkitársakkal, mit tudhatunk meg az ő jelenlegi kapcsolódásukról, hogyan állnak egymáshoz, úgyhogy általában véve az ő kapcsolatuk hogy van most. Úgy látom, hogy ez egy olyan kapcsolat, ahol nem agyalnak túl sokat. Ez jött így közben, úgyhogy ezt is mondom tovább. Nem agyalnak túl sokat arról, hogy most milyen ez a kapcsolódás, hanem egyszerűen csak megélik a pillanatot, megélik az aktuális örömöket, és igyekeznek elkerülni azokat a dolgokat, amiből úgy gondolják, hogy nekik veszteségük, káruk származna. Tehát egy ilyen, hát mondjuk így, hogy elkerülő magatartás vagy igen, elkerülő magatartás jellemzi őket. Minden, ami nem passzol az ő elképzelésükbe, azzal éppen nem foglalkoznak. Na és akkor megnézzük, hogy a kevés pénz az mit jelent itt, mi az, amivel ők nem foglalkoznak. Hát többek között azzal, hogy lehet, hogy nincs is közöttük kapcsolat, lehet, hogy pont azért nem foglalkoznak így az egyéb dolgokkal, mert hogy a kapcsolat az most szünetel közöttük, vagy esetleg olyan vágyaik vannak, hogy külön-külön, amit nem bírnak egyelőre összeegyeztetni, tehát lehet, hogy az egyik össze szeretne költözni, a másik meg nem, vagy az egyik ezt a dolgot szeretné megtenni, a másik meg azt éppen nagyon nem. Úgyhogy ilyen jellegű eltérések lehetnek az ő vágy listájukon. És emiatt lehet, hogy pontosan, hogy csak a napi rutinjukat élik. És akkor nézzük meg itt a váratlan örömre, hogy mit tudhatunk meg. Azt gondolom, hogy amennyiben kapcsolatban élnek, vagy valamilyen tartósan kapcsolódnak valamihez, munkahelyhez, vagy ahol ők éppen megélik ezt a lelkitársi kapcsolódásukat, ott tulajdonképpen nem számít, hogy ott viták vannak, nem számít az, hogy mi az, ami ott történik. Ettől még ott kitartanak, ettől még ott megvannak, annak ellenére, hogy sok esetben ez akár betegséget is okozhat már. És itt az jött itt közben, hogy ezek a lelkitársak lehetséges, hogy egyik vagy mindkét fél már olyan szinten őrlődik belül,
olyan szinten nem igaz tudja, hogy mit tegyen az életben, vagy hogy nem meri esetleg felvállalni a döntést, bármilyen döntést meghozni, hogy ő maga változtasson az életén, ő maga csináljon valamit másképp, mint ahogy eddig tett, hogy annak bizony már a fizikai testben is megnyilvánul, és amikor azt mondják, hogy itt a napok, hogy változtatni kellene, és egy nagy változásra lenne szükség, ami az elköteleződés terén lehet leginkább, akkor azt célszerű lenne megtenni ahhoz, hogy tényleg ne legyen veszteség. De úgy látom, hogy itt, mint ahogy mondtam, egyik vagy másik fél még nincs kész erre a nagy változtatásra. Annak ellenére sincs, hogy már egy ideje pontosan ilyesmiknek a döntésére ösztökélnek bennünket a környező energiák, és még ennek van itt az ideje. És mint ahogy szoktam mondani, hogy én aztán tényleg elmentem mindig a falig, nem javaslom tényleg senkinek sem, minél előbb hozza meg a döntést, mert sokkal könnyebb lesz utána, megkönnyebbülés, felszabadulás érzést hoz, amikor az ember meghozza a döntéseit, még akkor is, hogyha nagyon nehéz. Sokszor persze azt sem tudjuk, hogy döntési helyzetben vagyunk, vagy hogy kellene, nem tudatosul bennünk, de amikor ilyen nyomasztó érzést érzünk belül, és még akkor nem a betegségről beszélek, hanem csak így lelkileg, akkor ott mindig valamiféle döntést kell hozni, tehát útirány módosításra van szükség, lelki útirány, vagy akár gyakran a munkahelyváltoztatás, vagy párkapcsolati változtatásra, és sokszor érdemes megvizsgálni, hogy milyen alapon maradunk abban a döntésképtelen állapotban. Na megnézzük, hogy ők hogyan gondolnak egymásra, mert az látható, hogy ők egyelőre kerülik itt a konfrontációt, ez amit tipikusan a szőnyeg alá söprésnek neveznek, hogy úgy csinálunk, mintha nem lenne baj, vagy ha már látható is, hogy nem vagyunk együtt például, akkor úgy csinálunk, mintha nem rajtunk múlna a dolog, és mindig megpróbálunk mást hibáztatni, és ez megint egy tipp, hogy amikor ilyenen kapjuk magunkat, hogy valaki más a hibás, bármennyire is nem hisszük el, olyankor mindig magunkban kell keresni a megoldást, mert ott van bennünk a kulcs. Na és akkor megnézzük, hogy mit gondolnak egymásról. Kettőt kérek először a férfi, mit gondol a nőről, a lelkitársaknál, és a nő mit gondol a férfiről. Hát a férfi azt gondolja, hogy a nő biztos, hogy depressziós. Tehát, hogy lehetséges, hogy ő a külső jelekből arra következtet, hogy a női lelkitársa az olyan szinten maga alatt van, hogy szinte már klinikailag is rá lehet mondani, hogy ő depresszióba esett, és hogy ő tényleg ilyen, akár pánikbeteg, vagy bármilyen ilyen dolog van nála. Na és akkor nézzük meg itt, mi ez a betegség. Mire gondol ő, a férfi, a betegséggel kapcsolatosan? És a szomorúságra is kérek. Hát lehetséges, hogy arról van szó, hogy azt gondolja a férfi, hogy olyan szinten tart ki a múltbeli dolgai mellett ez a női fél, hogy hajthatatlan, és valójában olyan reményei és olyan ábrándjai vannak, ami teljesen távol áll a valóságtól, a mindennapok dolgaitól, úgyhogy érdekes ez a fél
ez most ezt gondolja a nőről, a nő lélektárs, ő pedig azt gondolja a férfiról, hogy elképesztően határozatlan, bizonytalan, döntésképtelen, mindig hezitál, mindig kihúzza magát a döntésekből, és akkor nézzük itt a szerencsétlenséget. És a bírót is. Úgy gondolja még, hogy szerencsésebb volna, hogyha ezen változtatna a férfi, tehát hogy egy kicsit jobban beleállna a dolgokba, jobban döntésképesebb volna, határozottabban kinyilvánítaná a véleményét, egyáltalán lenne véleménye, mert most úgy érzi, hogy csak úszik az árral, és állandóan arról kommunikál, hogy milyen akadályok vannak az életében, és jó lenne, hogyha ez a lelkitárs, férfi lelkitárs, az már ezeket a problémákat a maga mögött hagyná, és végre beleállna az életbe. Hát úgy látom, hogy itt a női félnek elég határozott elgondolása van, a férfinek viszont úgy látom, hogy az a lényeg, hogy szerinte a nő rugalmatlan, és a múltba van beleragadva. Akkor megnézzük, hogy ők mit éreznek egymás iránt, mert itt látható, hogy eléggé úgy néznek a másik félre, elég kritikusan, mondjuk így. Na, de mit éreznek egymás iránt? Ez a kérdés most. Mit éreznek ők egymás iránt? Mit éreznek ők egymás iránt? Úgy látom, hogy a férfi olyan vágyak vannak, ami nem viszi őt jó irányba. De akkor megkérdezzük, hogy mi itt ez a vágyakozás, mi az, hogy nem jó irány, nem a megfelelő irányba. Mire vágyik valójában? Mit szeretne? És a betegségre is kérek. Úgy látom, hogy neki olyan függőségei vannak is, ami maga okozza, tehát a függősége maga okozza ezt a beteges vágyat, ezt a beteges vágyakozást olyan dolgok iránt, amit nem kaphat meg, bár reményeiben ott van egy csomó minden, a vágyaiban és a reményeiben, és ez a függőség, ami eluralkodik benne, ez okozza azt, hogy eltávolodott már mindentől, ami számára kedves volt, és tulajdonképpen ő fájdalmat él meg azzal kapcsolatosan, hogy ő eltávolodik, és nem érti, hogy valójában ez belőle jön, tehát hogy nem a mások hibája miatt távolodik el ő másoktól, a többi embertől, hanem a benne lévő függőségektől, a benne lévő rossz mintáktól. Nincsenek rossz minták, csak olyan minták, amelyek nem a miénkek. Tehát ilyen értelemben rossz egy minta, hogy az nem hozzánk tartozik, hanem valaki másnak a mintáját másoltuk le, és azt követjük, és ebből eredhet az, hogy egy rossz mintát követünk. A női fél érzéseiben pedig az jelenik meg, hogy ő nagyon szeretne, és rengeteget gondolkodik azon, hogy
hogy a sors hogyan tudna neki segíteni. És akkor itt a gondolatra kérnék szépen. És a szerencsére is. Úgy látom, hogy ugye hogyan tud a sors segíteni, mert ő nagyon magányos, de az is igaz, hogy ő nagyon is az értékekre fókuszál, arra, hogy hogyan lehet megújítani egy szeretetet, egy szerelmet, hogyan lehet egy régen érzelemből megtett ígéretet új köntösbe öltöztetni, megújítani. Itt amennyiben például egy meglévő párkapcsolatról van szó, akkor azt hogy lehet felfrissíteni, új energiát adni neki, de ha nem erről van szó, akkor pedig a meglévő más jellegű kapcsolatot hogy lehet új alapokra helyezni, de úgy, hogy közben az ő fókuszában azért az értékek vannak, tehát az anyagi dolgok. És itt ugyan érzelmekre kérdeztem rá, de itt nagyon domináns a gondolati sík, tehát nem az érzelmiség. Olyan, itt átvette a gondolkodás az érzések helyét itt a női félnél. Na és akkor megnézzük, hogy mire lehet számítani a következő 1-2 hétben. Hát a következő 1-2 hétben még lehet jelentkezni pár napig az Ikerláng találkozás az Ikerlánggal címet viselő workshopra, amit nem csak ikerlángoknak ajánlok, hanem olyanoknak is, akik valahogy nagyobb rálátást szeretnének arra, hogy mi történik velük. Mi történik az életükben, mert így mindennel összefügg. Az ikerlángoknál ez ilyen hatványozottan és kényszerítő erővel jelenik meg, és van egy rossz hírem, előbb-utóbb mindenki ikerlángá válik, és ha elébe megyünk a dolgoknak, akkor, mármint úgy értem, hogy elkezdünk már jó előre rákészülni, akkor amikor elérkezik ez a pillanat, akkor neki már könnyebb lesz. Úgyhogy ide várok mindenkit, még néhány napig lehet jelentkezni, a leírásban megtaláljátok a linket, ahol ezt megtehetitek, vagy az e-mail címet, ahol írhattok. És mi következik a következő 1-2 hétben? Ugye ez volt a kérdés, meg egy változatot elmondtam most, de most elmondjuk, megnézzük, hogy ezeknél a lelki társaknál mi várható a következő időszakban, hogyan alakul a kapcsolatuk. Erre vagyok kíváncsi a következő 1-2 hétben. Nos, úgy látom, hogy ez amit az előbb beszéltem, vagy amit eddig elmondtam erről a kapcsolódásról, hát ők igencsak hátat fordítanak egymásnak, igencsak nem egy közös cél irányába figyelnek, az egyikőjük túlságosan magával van elfoglalva, a másik túlságosan a veszteségre fókuszál, arra, hogy semmi nem sikerül, arra, hogy hogyan lesznek itt a dolgok, de tulajdonképpen mind a ketten valahol itt úgy érzik, hogy itt az égieknek a beavatkozása szükséges ahhoz, hogy ők találkozzanak. Ha együtt élnek, akkor is, tehát már akkor is úgy gondolom, hogy a találkozás lélekben találkozzanak, mert együtt lehet valakivel úgy élni, évtizedeket is akár, hogy a két lélek az tulajdonképpen csak eljár egymás mellett, és fizikai szinten beszélgethetnek is, fizikai szinten akár össze is hangolhatják az életüket valamilyen módon, de hogy a lelkek nem beszélnek egymással, azt simán meg tudják csinálni, akár évtizedeken keresztül is, mint mondtam. Na megnézzük akkor itt a találkozás, ez mit jelent? Lesz-e köztük találkozás?
olyan, mintha ez a találkozás, ez a kommunikáció szinten valósulna meg. Lehetséges, hogy ilyen nagyon heves, nem biztos, hogy negatív értelemben heves, hanem sokkal inkább ilyen tüzes beszélgetés formájában, amikor így mindkettőben ott van a hív, de nem biztos, hogy minden esetben, mert itt nem azt mutatják, hogy itt veszekedés formájában jelenik meg ez a hív, hanem sokkal inkább ilyen felspanolt állapot lehetséges. Talán arra, hogy kimondjam, ami bennem van. Talán arra, hogy elmondjam a másiknak, hogy mi nyomaszt engem. Ilyenkor azt a fajta hévre gondolok itt, amikor az ember úgy készül arra, hogy nem feltétlen az, hogy beolvasson, hanem hogy végre megnyíljak a másiknak, hogy én ezt szeretném, hogy érted? Hogy értsd meg, hogy én mit szeretnék, hogy el szeretném mondani. Ez nagyon sokszor hiányzik a kapcsolatokból, hogy nem mondjuk meg, hogy mit szeretnénk, inkább azt akarjuk, hogy kitalálja a másik, nem fogja. Nézzük a veszteséget, és akkor veszteséget élünk meg, mert nem fogja kitalálni. Hát, pont erről beszélek, tehát, hogy ennek hatására, hogy nem találja ki, hogy ez ilyen nem biztos, hogy direkt kommunikáció lesz, már úgy értve direkt kommunikáció, hogy ne elvárás szinten mondjuk el a kívánságunkat, hanem érzelmi szinten, hogy úgy örülnék neki, ha ezt élhetném meg. Annyira szeretem megélni azt a dolgot. Én szeretem, amikor ezt csinálsz, vagy szeretem, amikor ezt történik velem. Tehát ilyen módon lehet a másik tudtára adni, hogy te mit szeretnél, és abban a pillanatban ő nála van a labda, ő eldönteti, hogy ezzel mit kezd, hogy akar-e a kedvedben járni, akar-e ő ezzel, és ha ő is eldönteti, hogy ugyanígy elmondja neked, hogy ő meg mit szeretne, és ott meg te neked a kezedben van a labda, hogy eldöntsd, hogy a kedvére teszel-e, vagy pedig inkább megmaradsz a saját kis kuckódban, és ez esetben viszont a veszteség, a vita, a veszekedés az garantált, de ki lehet belőle hozni valami jót is, úgyhogy itt ezeket javaslom átgondolni, mert hogy ezeknek van nagy esélye a következő időszakban, és mivel most tudjátok, hogy mire lehet számítani, fel tudtok rá készülni, hogy ti melyik irányt kövessétek, és még lehet változtatni. Semmi nincs kőbevésve, minden megváltoztatható, és minden csak rajtunk múlik ahhoz, hogy hogyan állunk hozzá a másik személyhez, és ha ő meg nem úgy áll hozzánk, akkor meg nekünk kell a döntést meghozni, mint ahogy mondtam, az előbb is már mutatkozott, hogy itt a döntések meghozatalával kapcsolatban egy kicsit túl sok a bizonytalankodás, túl sok a hárítás, ezért is érdemes elgondolkodni, de mindenkinek magának. Köszönöm, hogy itt vagytok, és megnéztétek a videót, köszönöm, ha megírjátok kommentbe, hogy mit gondoltok. Például a döntésekről. Milyen könnyen hozzátok meg a döntéseket, vagy hogyan reagáltok ti a döntésekre, vagy a másik személynek a megnyilvánulásaira. Mennyire tudtok esetleg ilyen érzelemkommunikációt, vagy ezt hogyan nyilvánul meg a ti gyakorlatotokban, ezeket is szívesen olvasom, és köszönöm, hogyan megosztjátok velem, köszönöm a lájkokat és a feliratkozást, és mint mondtam az előbb, még lehet jelentkezni a jövő hétvégei workshopra, ahol mindenről beszélgetünk, a lelkitársakról, a karmikus kapcsolódásokról, ikerlángokról, mert ez egy ilyen nagyon átfogó és összefüggéseket megmagyarázó 2 nap lesz,
ahol akit érdekelnek, ahogy valójában mi történik, és miért úgy csinálunk dolgokat, ahogy csinálunk, azoknak javaslom mindenkinek. Úgyhogy a leírást tudjátok, minden ott van bent, igyekszem betenni, amit meg nem, azt megkérdezzetek, ott a link, és amíg nem találkozunk, addig is mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!